A projekt kezdetén már látszódott a terveken, hogy a tervezőiroda egy nagyon egyedi megoldást talált ki a homlokzat díszítésére, ugyanis nem csak egy ma már átlagosnak mondható szerelt homlokzati díszítőpanel rendszerben gondolkodtak, hanem egy olyan homlokzatot díszítő panelekben, ami világít. János Benjamin vagyok, a Sunnyl ügyvezetője. Cégünk elsősorban fémmegmunkálással foglalkozó dizájnipari vállalkozás, de az elmúlt években ez markánsan kiegészült homlokzati, szerelt homlokzati munkákkal. Szolgáltatásunkat szinte mindig egy egyedi építészeti vagy tervezői gondolat hívja életre. Ezeket az építészeti gondolatokat értjük meg, majd szorosan a generálkivitelezővel és a tervezővel együttműködve valósítjuk meg őket. Ezeknek a paneleknek több funkciója is van, mivel zárt, ezért növeli az intimitást a teraszokon, előről pedig perforált, így növeli a design élményét a homlokzatnak, éjszaka pedig, ahogy bekapcsol, világít, úgy teljes mértékben kommunikál a környezetével és vonzza a tekintetet. János Timót vagyok, a Sunnyl műszaki igazgatója. A kivitelezés során nem csak az volt az egyik fő szempont, hogy a legmagasabb műszaki tartalmat képviseljük, hanem mivel az ingatlan a Balaton partján helyezkedik el, ezáltal extra szélállóságra is gondolnunk kellett a dobozok kialakításánál. Ezt végül úgy oldottuk meg, hogy a kompozit lemezekből dobozokat alakítottunk ki, amelyekben lapos zártszelvényekből merevítő bordákat készítettünk, így sikerült létrehoznunk egy olyan rögzítést, ami statikailag is megfelel a helyi körülményeknek. Végül a lemez belső feleit és a merevítő bordákat is feketére fóliáztuk, így még esztétikusabbá tudtuk tenni a végeredményt. Külföldön egyre több ilyen homlokzatot lehet látni, Magyarországon ez még nagyon egyedülálló. Szerintem nem túlzás azt állítani, hogy ez a világító homlokzatrendszer lett az épületnek a koronája.